megtiszteltetés számomra, hogy népszerűsíthetem nem csak a munkákat, hanem konkrétan ezt a korszakot, ugyanis az elmúlt évtizedekig a korolykor régészeti kutatása kicsit háttérbe szorult. Ez mindenképpen egy nyugati trend, most ilyen csúnya szóval élve, viszont a történelmünkhez, a múltunkhoz szorosan hozzátartozik az az időszak is, amit eddig régészetileg nem kutattunk, hanem elsősorban néprajzi, illetve történeti irányból közelítettek meg. Én viszont éppen azt szeretném megmutatni az előadásomban, hogy mekkora anyagi kultúrája van a 17-18. Századnak, és hogy igenis érdemes ezeket kutatni, és számos olyan tárgyat, olyan leletet találunk a korolykori lelőhelyeken is, amelyek információiról egyéb forrásokban nem értesülnék, vagy például néprajzi vagy történeti adatok ezekről nem szólnak, ezek csak önmagukban földben léteznek, és ezért is érdemes ezeket kutatni és figyelni. És igazából ezek sokkal közelebb állnak hozzánk, történetileg is, hát időben is közelebb vannak, illetve a mindennapi életünket is sokkal jobban meghatározzák, mint gondolnánk. És ehhez kapcsolódna jó néhány konkrét lelőhely, amelynek a feltárását én személyesen vezettem. Az egyik legfontosabb az éppen Pápa városa, de megemlíthetném a szlovákiai Csábrág várát, ahol nagyon szép 18. századi leletegyüttes van, és további lelőhelyek, amelyek majd az előadásomban elhangzanak, azok mind erősítik ezt a szempontot, hogy igenis a korolykor az ugyanannyira fontos része a múltunknak, mint a középkor, vagy még korábbi időszakok. A Vajdasági Magyar Művelődési Intézet jelentkezett, hogy föl szeretné ajánlani ezt a mai esti előadást, és nagyon fontosnak tartottam, hogy eljöjjön ide Topolyára, hiszen itt már a 70-es években is nagy régészeti ásatások voltak, amire a mai idősebbek jól emlékeznek, hiszen sokan látogattak el akkor a bánkerti ásatásokhoz, és úgy gondolom, hogy ezek az esték, amelyek régészet témáról szólnak itt a múzeumban, ezek egy kicsit azt is felelevenítik, még hogyha más régészeti korról is számolnak be, de visszahozzák egy kicsit azt a hangulatot, és meg lehet, hogy éppen ez egy olyan elindítója lesz egy következő ásatásnak, amely a közeljövőben akár létre is jöhet. Az előadásomban az anyagi kultúrának, a régészetnek egy olyan szeletét szeretném bemutatni, amivel én intenzíven foglalkozom ugyan, de ezért a magyar kutatásban sem nagyon ismert, nagyon elterjedt még ennek a korszaknak a feldolgozása. Hát és azért természetesen megpróbálom mindezt emberi nyelven elmondani, mert sajnos azért a régészeti szakterminológia időnként nehezen követhető és értékelhető. Ezért ha bármi kérdés lesz a végén, akkor nagyon szívesen válaszolok. Ahogy már elhangzott is, nagyon köszönöm a bemutatást. Az egyetemen adjunktus vagyok, igazából most lettem csak adjunktus, szeptembertől. Hát ez csak egyfajta lépcső az egyetemi karrieren belül. Nagy jelentősége nincs. Én már úgy lassan 10 éve tanítok az ELTÉN, az Ötös Loránd Tudományegyetemen Budapesten, és hát mindig is a középkor, korolykor iránt érdeklődtem. Hát és ennek megfelelően alakulnak a kutatásaim azóta is, és lehet, hogy éppen az ismeretségnek és a helyi kapcsolatoknak köszönhetően errefelé is fogunk jönni, és akkor főleg az ifjúságnak szól, akkor természetesen akár csatlakozni is lehet. Minden ásatás, amit be fogok mutatni, az tanásatás, az egyetem tanásatás, vagy az egyetem diákjai dolgoznak ott, vesznek részt ezekben az ásatásokban, és ott a leletek nagy részét, ami diákjaink találták meg, és én általában csak irányítom az ásatást, a leleteket ők találják. Nekem rohangálni kell és a papírmunkát kell intézni, és ők szedik össze a leleteket, úgyhogy ez a legfiatalabb generációnak egyfajta reklám, hogy milyen jól régésznek lenni. A másik nagy szerencsém, azon kívül, hogy válogathat, hogy az ELTÉN dolgozhatok, hogy pont az egyetemi oktatáshoz kapcsolódóan én válogathatok el előhelyek között. Általában, ha az ember múzeumba kerül régészként, akkor egy adott körzetnek vagy adott környéknek az összes ásatásán részt kell venni, az összes anyagot fel kell dolgozni. Ha az ember egyetemen tanít, akkor maga válogathat azon kínálkozó lehetőségek közül, hogy igazából mit választ. És akkor ennek megfelelően látható itt már ezen a néhány bevezetőképpen is, hogy meglehetősen látványos lelőhelyeken dolgozom. Akkor el is kezdem.
Itt ezen a térképen hát nem mind a mi kutatásunk, tehát azért raktam oda, hogy nagyjából sejthető legyen, hogy hol helyezkednek el azok a területeken, ahol kutatásokat végeztünk. Itt rögtön megmondom, hogy a tanszék neve, ahol dolgozom, a Régészettudományi Intézeten belül, Magyar Középkori és Korolikori Régészeti Tanszék. A magyar ebben az esetben a középkori Magyar Királyságot jelenti. Vagyis mi nem a mai politikai határokon gondolkodunk, hanem mi egy középkorban létezett politikai egységben, és ennek megfelelően a legkülönbözőbb helyeken dolgoztunk. Látszik, hogy Szlovákia legészaki pontjától kezdve, Erdély szívéig, már gyakorlatilag mindenütt megfordultunk. Hát a következő lépés a térvidék is, akkor lehet, hogy előbb-utóbb össze is jön. Néhány látványosabb helyszín, ez itt a Zsolna-Litva vára, ez az egyik legszebb vár Szlovákiában. Itt nagyon szép korolikori leletanyag került elő, ez Turzó család egyik utolsó rezidenciája volt a Felvidéken. Következő igazából a legfontosabb helyszín Csábrád vára. Hát itt található a mai magyar-szlovák határtól északra, vagy 20 kilométerre. Legalább olyan fontos Fülek vára, az éppen a Tököli csapatai által vívott osztom során pusztult el. Ez egy elég jó kis városka, szintén Dél-Szlovákiában. És éppen az egyik legfrissebb ásatás, Marosszentgyörgy, az van Erdélyben, Marosvásárhely helyett. Ez egy 19. század végi kastély, amelynek a felújítása éppen az idén indult, és ott végeztünk kutatásokat, még mielőtt teljesen felújítják ezt a kastélyt. Ezek meglehetősen különböző lelőhelyek. A közös az, hogy mindegyiknek van középkori előzménye, és mindegyikben nagyon nagy jelentőségű korolykori leletanyagot találtunk. A korolykor kronológiailag azt jelenti, hogy 1526. augusztus 29-e utántól 1782-ig. Ez jelenti hivatalosan a korolykor. És ezen belül további két korszakot lehet elkülöníteni, az egyik a törökkor. Az legalább olyan fontos, de ez egy jobban kutatott időszak, sokkal kevésbé ismertebb a 18. század. A törökkornak van bizonyos romantikája a magyar kutatásban is. A 18. század viszont, mint a elég komoly, abszolútista Habsburg időszaknak, a kisebb a vonzereje, és emiatt a régészetben is viszonylag elhanyagolt. Ráadásul a jelenlegi magyar törvények úgy határozzák meg, hogy azt számít régészeti lelőhelynek, amely 1711 elé keltezhető. És 1711 utáni emlékeket a törvények nem védik. Ennek pedig mi emlékileg, de akkor annak a földfelszíne fölött kell lenni. Ami a földfelszín alatt van, és 1711 utáni, az törvényileg nem védett. Az vagy megmenekül, vagy nem. És igazából erre sokkal jobban kéne ügyelni, mert ahogy látni fogjuk, legalább annyira része a munkának és a kultúránknak, mint a korábbi középkori emlékanyag. És az egyik utolsó helyszín, amit még eddig nem mutattam be, Széchenyi városa, az az egyik legjobban kutatott magyarországi korolykori városka. A legnagyobb felületű feltárások folytak ott 2005 óta, és pont megint csak szerencsém volt, én végezhettem a többségét. A különképpen eddig nem mutatott, de talán az egyik legkisebb vár, ahol dolgoztam, de az egyik legemblematikusabb a magyar történelemben, Drégely vára. Azért kezdek ezzel, mert legismertebb, a magyar művelődés területnek nagyon fontos része, a költészetnek, az irodalomnak. Viszont van egyfajta tévképzet, amely kapcsolódik hozzá, és régészetileg ezt a tévképzetet sikerült eloszlatni, és most éppen erről szeretnénk beszélni. A tévképzet semmit nem csökken és nem von le a vár értékéből és az események értékéből, hanem csak annyit jelent, hogy a vár nem 1552-ig létezett, hanem még utána is használták elég intenzíven. Szép régi felvétel a várról, elég erősen elpusztult, és ez az egyik legjobban elpusztult vár a mai Nógrád megyében. Sajnos a helyzete olyan, hogy sziklás területen van, és ezért nagyon könnyen kidőltek a falai. Hát meg a 17. században elég, most már el is vetítettem, hogy 17. századig biztosan létezik a vár, akkor elég jelentősen megsérül. Az elmúlt néhány évben végeztünk kutatásokat a vár területén, elsősorban itt a déli részén. Itt korábban a felső részén végeztünk kutatásokat, de nagyon kis területűek. Mi itt a vár déli részén lévő ágyútoron területén végeztünk feltárást. Látjuk az alaprajz, nagyjából a korszakok, így van egy korai
13. századi vár, utána van egy püspöki vár bővítése, amikor a vadászkastély lett, utána a 15-16. század fordulóján itt épült egy óriási nagy lapotorony, kibővítették még pár árnyékszékkel, meg pár támpillérrel, és amikor elesett Buda 1541-ben, majd 3 évre rá Nógrád vára is, Nógrád várának a székhelye, akkor Drégé vára lett a végvár. Soha nem épült olyannak, hogy végvárra, hogy alkalmas legyen végvárnak, ezért hirtelen valahogy meg kellett rövidíteni, ekkor épült ez a rész. Hozzá kell tenni, hogy ez a rész úgy épült, hogy igazából pénz nem volt rá, emberek nem voltak rá, hanem úgy, ahogy össze lehetett dobni, ami kéznél volt építőanyag, vagy a helyi parasztok, jobbágyok, azokkal építették fel, és hát mire elérkezett 1552-es év, addigra le is égett a vár, vagyis ott valami rosszul csináltak valamelyik toronyban, úgyhogy lámra kapott ostrom nélkül is a vár, úgyhogy hirtelen újra rendbe kellett hozni az egészet. És itt van az a hely, ahol az ásatásokat lehet végezni. Ez az egyik legjobban lepusztult része a várnak, azért mert innen folyt, ebből az irányból folyt az ostrom, és innen támadták meg a várat, és ennek megfelelően a törökök ezt lökték a legjobban. Itt van ásatás közben látszik, ez a vár féloldalán lévő kis szikla kiemelkedés, amire egy külön előretolt kis fajta erődítést kellett építeni, és a vár és e közé egy szikla árkot véstek. Pont az, hogy a belső várat jobban meg lehessen védeni. Viszont pont a kapkodás és a végig gondolatlan tervezés miatt ez a torony okozta a várvesztét. Itt a feltárási alaprajz, ennyi maradt a toronyból, amikor feltártuk, ezek a falak lenyomatai, volt benne egy nagyon szép kályha alapozás, és ez a rekonstruált alaprajz, ez a sziklaárok, ez a megmaradt egyik része a sziklaároknak, van 2 lőrés, innen volt a bejárat, innen lehetett beemelni a különböző lövőeszközöket, ágyukat, puskákat, itt van a kályha alap. Megmaradt nagyon szépen a küszöb is, itt látszik a 2 küszöbkő. A belépésnél itt van egy nevezett persejkő, ebben mozgott a kapu, ez a kapunak a tengelyét tartotta. Megint a küszöb, ott van a persejkő, innen lehetett bejutni, és minden mutatom a legizgalmasabb része, ez a bejutás a várba, ugyanis ezt úgy oldották meg, hogy itt van a sziklatömb, és vágtak a sziklába egy nagyon keskeny sziklafolyosot, ahol egyszerre csak egy ember férhetett el, és falépcsők vezettek a toronyba, látszik másik irányból. Itt a kályha alapozás, ez viszont a darunak az alapozása, az a daru állt itt, amellyel az ágyukat beemeltek a toronyba. És itt van a kályha, körülbelül így kell elképzelni ezt a kályhát, amit a toronyban volt. Az, hogy volt kályha a toronyban, mindenképpen azt jelenti, hogy ez zárt torony volt, vagyis rendes födéme volt, és rendesen be volt, csukható ajtai voltak, nem nyitott minden irányba, mert lehetett fűteni. Ha nem lett volna zárt, akkor nem lett volna értelme a fűtésnek, és ez az egyik ilyen kályhaszám, mint amit látszik, csak eredetiben restaurálva. És itt látszik egy szép rekonstrukciója a várnak, digitális 3D-s ábrázolás, és azért lett ez a veszte, mert az ásatások során egyértelműen kiderült, hogy az ostrom során ezt a tornyot elég gyorsan elfoglalták. Valószínűleg itt áttörték ezt a nagyon vékony falat, és a törökök is bemásztak a toronyba, és amint elesett ez a torony, utána a felső vár már védhetetlenné vált. Mert innen tökéletesen be lehetett ölni a várat, és ezután a szondék, ahogy tudjuk, kirohantak és feláldozták magukat, és emiatt ez tényleg egy hősies tett volt, de emiatt mégis csak 4 napig tartott az egész ostrom. De előtte ezt a tornyot azért törököknek szét kellett lőni. Néhány részlet a torony rekonstrukciójából, itt van az a keskeny sziklába vájt folyosó, amely ide vezetett ennek az ajtóhoz. Itt van az a másik nagy kapu, amelynek a 2 persejkővel előkerült, és innen lehetett beemelni a különböző felszereléseket. És ami itt biztos, hogy volt egy fa platformának az alapozását, mi megtaláltuk, és nagyon fontos, hogy a feltárás során elszenesedett gerende maradványokat találtuk a
padlón heverve, vagyis ez azt mutatta, hogy amikor a vár elpusztult, a pusztulását tűzvész okozta. Viszont szerencsére vannak olyan módszerek, amelyek segítségével az elszínesedett fából mi nagyon fontos információt tudunk nyerni, főleg ha ez megmaradt eredeti helyen vagy egészben, és megvannak az évgyűrűk. Az évgyűrűk alapján mi meg tudjuk mondani, hogy mikor vágták ki azt a fát, és itt egyértelműen kiderül, hogy 1554 után. És mivel tudjuk, hogy 52-ben a vár elesett, az, hogy 1552-ben vagy 52 után, vagy 54 után épült a ködés, amely leégett utána valamikor, az azt jelenti, hogy ezt már a törökök építettek. És a törökök szétlőtték a tornyot, elfoglalták a várat, és utána helyreállították. Utána természetesen további adatok is vannak, hogy a várat használták, de ebben az esetben konkrétan ezt az épületet a törökök biztos, hogy helyreállították, és utána az összeírások a 16. század második feléből azt is elmondják, hogy mikor mennyi török állomásodott a várban, és azt is sejtjük, hogy a 15 éves háborúban utána a várat visszafoglalták a törököktől. Ez a leggyengébb része a várnak, és valószínűleg pont itt a sziklák bemásztak, valószínűleg ez itt nem minden pontból volt belőhető, és így esett el végén vár. És akkor néhány leletanyag, természetesen van középkori, ez egy középkori nyertet tartott török, ezért kiirtották a várból, a vár oldalában került elő. 16. századi késnek a nyele, nagyon szép kések díszítéssel, azért érdekes, mert ezt Steyrből, vagyis Ausztriából hozták. Ez meg egy 13. századi pecsétgyűrű, és vannak korolykori leletek is, és igazából ezek bizonyos szempontból még fontosabbak. Ez a pecsétgyűrű, ez látszik, hogy a méretben jóval nagyobb, mint ez, és monogramos. Még nem tudtuk beazonosítani a tulajdonosát, de valószínűleg idővel ez sikerült. Az ástás nem volt olyan régen, míg a gyűrű nem tudjuk, hogy erre is kitérünk. A méret alapján biztos, hogy ez egy olyan gyűrű volt, amit kesztyűre kellett húzni, és nem rögtön az ember ujjára, hanem egy kesztyűre, az ember egy kesztyűt vett föl, és utána arra került rá a gyűrű. És a monogram betűtípus alapján az is biztos, hogy ez 17. századi. Vagyis itt egyértelműen látszik, hogy itt a 17. század folyamán a várnak jelentősége, hogy valami pecsétgyűrűs ember megjelent. Ez egy egyszerű 1600 körüli ruhadísz, ez viszont egy, látszik, hogy nyakba való kereszt, viszont ez egy 18. századi kereszt. Ami azért érdekes, mert a 18. században a vár biztosan nem állt. És ez 1663-ban, mielőtt a török újra elfogadta volna, a magyar helyőrség elpusztította a várat, akkor nem volt jelentős a boston, csak szimplán felégették. Vagyis a 18. században nem a vár lakói hagyták ott ezt a keresztet, hanem ez egyfajta 18. század, szóval korai zarándoklatnak a nyoma. Valaki a várba elment meglátogatni, biztos, hogy összefüggésben az akkor már ismert, hát már Tinóditól is ismert emlékezetével a várnak, és ott a látogatás során elhagyta ezt a keresztet. És azért van mutatja, hogy a 18. századtól biztosan megvan a várnak az a művelődéstörténeti jelentősége, a kulturális jelentősége, amit ami napjainkig is megvan, sőt most azt a jelentőséget jelzi, hogy 2017-től induló várprogramba Régély vár is belekerült, valószínűleg állami, központi pénzeket fog kapni további kutatásokra és állat megóvásra. Felépíteni nem akarják, csak olyan állapotba hozni, hogy ne legyen életveszélyes. És hát rendes az ostromhoz kapcsolódó leletek, az árnyújtó az a vár falából került elő, ez a fokos szépen eltölt, ez a torony tövében volt, látszik, hogy a hegyes vége valószínűleg a egyik ellenfél testében maradt, és utána oda esett a tompa vége, és a nyílhegyek, ez még inkább középkori, meg egy rendesebb számszerű nyílhegy. És külön kiemelném azt a fazekat, ez a torony padlójából, szinte amikor leégett a padló, ezt nagyon jól tudjuk keltetni, ilyenek készültek Széchenyben a 17. század folyamán, és van 1663-ig, mert a törökök elpusztították volna Széchenyi. Ez egyértelműen mutatja, hogy a 17. században magyar helyőrség volt a várban és használta a várat. A másik érdekesség ennek az edénynek, hogy Széchenyi, Füleg és Rimaszombat, szóval a Nógrádi Gömöri régió nagyon fontos fazekas központ volt, fazek készítő régió, és az írott forrásokból tudjuk, hogy az ottani fazekasok már a 17. századtól kezdve
Debrecenig, Nagykörösig, Szegedig, sőt egészen eddig a vidékig szállították a kerámiájukat, és éppen Zentán tegnap találkoztam néhány töredékkel ehhez hasonló kerámiával is. Úgyhogy abszolút nem kizárt, hogy hasonló széchenyi és nógrádi termékekkel itt ezen a környéken is kell találkozni. Előbb-utóbb az ásatásokon nagy eséllyel elő fognak kerülni. Hát és ami a legfontosabb keltező eszköz a vár kutatása, sőt bármilyen régészeti kutatásnál, az a pénz. Itt van 2 darab 16. századi pénz, ez még Ferdinánd pénz, ezek a vár 1552-es ostroma előtti időszakban készültek. Ez viszont egy 1601-es pénz, ami szintén a torony padlóján került elő, ami azt mondta, hogy 1601-ben a tornyot használták. És ekkor török kézben nem lehetett, mivel a törököket kiűzték Nógrád megyéből a 15 éves háborúban, úgyhogy kizárásos alapon a várban már magyar helyőrségnek kellett állomásozni ebben az időszakban. És véget elé ásatás közben, itt most helyreállítva, igazából bemutatva, hogy így néz ki az ágyú torony, vagyis itt nem az volt a cél, hogy teljesen visszaépítsük a tornyot, hanem a falait olyan állapotba hozzák, hogy ne pusztuljon tovább. Ez egy klasszikus állómegoldás, a váromok konzerválása. Hogy értelmezhető is legyen, ugyanakkor ne pusztuljon tovább. És néhány ilyen, vagy egy varázs fotozó, így nézett ki a vár, vagy így néz ki jelenleg, egy 3D-s felmérésen, és ilyen lehetett egykoron. Szerencsére elég sok részletet ismerünk már ahhoz, hogy ezt tudjuk rekonstruálni. A Drégehez kapcsolódóan azért meg kell említeni Drégepalánk falut is. Drégepalánk nevében benne van, hogy ez miért fontos a falu, palánk miatt. Vagy volt a Drégep falu a középkorban, fölötte volt a vár, amely a faluról kapta a nevét. Amikor a törökök nem elpusztították, hanem elfoglalták a várat, azért meglehetősen kényelmetlen volt neki. Ott volt egy kisebb helyőrség, de amint tehették, azonnal építettek egy másik várat a völgyben, és az lett Drégepalánk. A felső vár ettől függetlenül megmaradt, ott állomásodott 10-15 ember, de a fontosabb török helyőrség az a falu, a mai falu területén állomásodott, és ez egy klasszikus palánkvár volt, arról mindjárt mutatok pár dolgot. 2011-ben csatornafektetés volt a faluban, és a csatornafektetéshez kapcsolódóan végeztünk, úgy nevezik, hogy leletmentést, vagyis ahogy ásták a csatorna nyomvonalát, akkor mi ott folyamatosan szedtük ezt a leleteket, dokumentáltuk a csatorna árkok metszeteit, és hát rajzoltuk, amit lehetett rajzolni és fényképezni. És további 4 helyen még további plusz kutatásokat végeztünk a helyi önkormányzattal egyeztetve, és ennek alapján végre megtaláltuk a palánkot. Egészen 2011-ig nem lehetett tudni, hogy hol volt a palánkvár, az földből és fából készült, ezért viszonylag könnyen eltűnt, a területet beépítették, de most nekünk sikerült megtalálni. Egyrészt itt ebben a szervében találtuk egy elég jelentős árkot. Itt látszik a metszete, ez egy modern út, amely beleállt az árokból, és ez itt majdnem 4 méteres mélység. Az árok közepén találtuk meg. Másik helyen viszont megtaláltuk a belső várnak a kisebb árkát és a palánk alapozását. Néhány fénykép, látszik az árok széle, itt felülről fényképezve. És a lényeg a szerkezete az eredítésnek. Még igazából az, hogy árok van, az egy dolog. Ezek a fura lenyomatok, például kis üregek, ezek a sövénynek a maradványai. Úgy maradványai, hogy a fa a földben elkorhad, igazából eltűnik, megszűnik létezni, viszont ha körülötte a föld elég jól összetömörödött, akkor a fa elkorhadása után üregek maradnak. És ezek az üregek, úgy hívjuk, hogy cölöklyuk a legtöbb esetben, ebben az esetben a veszőknek a helye, azok nagyon fontos információt árulnak el nekünk. Igazából itt pont az üres hely az, ami a legfontosabb információ, mert ebből jól látszik, hogy a sövényfonata a palánknak hogyan alakult. Itt ugyanez látszik, itt ezek a cölöklyukak, látszik, itt üreges helyek vannak a metszetben. Ezek az egykori palánk cölöpeinek a lenyomatai. Például a palánk leégett, valamikor az 1590-es években,
ezért a körülötte lévő föld az beomlott az elpusztult fa üregeibe, és végül ezt sikerült rekonstruálni. Ennyit találtuk meg a palánkból. Itt van a bent lévő cölöpsor, és itt látszik, hogy ment a sövényfornat egy ilyen esetben. Ha ez kanyarodott, akkor természetesen a sövényfornat is kanyarodott. Látszik, hogy legalább három cölöpsornak kellett lenni egy belső palánk falhoz. Itt volt egy úgynevezett gyilokjáró, amin lehetett közlekedni, itt a fal melvéd, és a gyilokjárót úgy kapcsolták össze a sövényfonatos külső karossorokkal, hogy átdoltak egy gerendát, és utána egy keresztirányba belehelyeztek egy másik fát. És akkor ez így tartotta az egészet, hogy a belső töltés ne nyomja szét a karokat egymástól, és ne döntse ki a gyilokjáró. És szerencsére azért vannak ábrázolások is palánkról. Egy korábbi, 1630-as évekből származó ábrázolások az egyik, itt a másik is, itt ráadásul látszik a belső vár és a külső vár is, amit említettem. Ezt az árkot találtuk meg, és ebből került elő egy részlet. Ez a három hely pont elég volt ahhoz, hogy ezt az alaprajzot rátegyük a mai falu alaprajzára, és így nézett ki. Itt van a mai falu, és itt van a falu területén a vár. A belső vár, ezt ismerjük, meg ezt ismerjük belőle. Majd idővel lehet, hogy lehetőség lesz további jelentősebb kutatásokra. Szóval itt lakott a katonaság, és hát pontosabban a helyőrség is a vezető rétege a településnek, a várnak. Ezek viszont kézműves területek voltak itt a 6-os számban. Az egyik területen bőrfeldolgozás volt, másik helyen kovácsműhelyek voltak. Ezeknek a maradványait is megtaláltuk, már azok nem túl látványosak. És az izgalmas ez a rész. Sajnos szinte egy csatorna nyomvonalban kellett feltárni, ott egy temetőt találtunk. Egy 1600 körüli, vagyis a helyi magyar lakossághoz köthető és visszatelepülés utáni temetőt. És jól mutatja, hogy ahhoz képest, hogy a falut hányszor fosztották ki, nagyon izgalmas és nagyon gazdag leletanyaga maradt meg. Mondom, az 1600 körüli temető, ez egy gazdag női sír, ezek a kapcsok, ezüstkapcsok. Hát ez látszik, hogy ez napjainkban is nagyon divatos gyűrű lenne, nagyon szép. Ez egy bronz, látszanak fél drága kövekkel díszített, ezek hajtűk, aranyozott ezüst hajtűk, ez meg ilyen több darabból álló, fél drága kövekkel díszített kis gyűrű. De a legizgalmasabb ezen a részen, az itt látható, közben látszanak a munkakörülmények is, csatornanyomvonal, ez időnként 60 cm széles volt, és ebben kellett nekünk dolgozni, volt olyan 3 méteres mélységben, és hát így loptak vele a sírok, csak egy koponya került elő. Itt látszik a koponya, ez a lényeg, ez a fura zöld folt. Hát ilyenkor az ember szembesül azzal a problémával régészként, hogy mit csináljunk vele. Ha most itt elkezdtük volna kiszedni, akkor a markoló, amely fölöttünk állt, akkor kimarkolt volna ezzel együtt, mert ez nagyon sok idő. Úgyhogy még fogtuk az egészet, becsomagoltuk, és ugye, ahogy van földestül, elvittük és odaadtuk a restaurátornak, aki fantasztikus dolgot művelt vele. Itt nem látszik elsőre fantasztikusnak, de ez egy párta. Ez egy megmaradt párta, amely lecsúszott az eltemetett kislány fejéről, és itt látszanak a részletek, ez ami megmaradt belőle, viszont a restaurálás és tisztítás során a restaurátor kollégánk, csak a kolléganőnk, nagyon sok részletet figyelt meg, gyakorlatilag újra készítette, ahhoz, hogy ki tudja tisztítani, újra szőtte. Ez fémfonálból készült csipke.